Sziasztok! Én Csillag Ádám vagyok, és a mai epizódban egy több mint 200 lóerős hátsó kerékhajtású vadállatot fogok bemutatni nektek. Na jó, a vadállat szó egy picit túlzás, de a többi állítás igaz. Ma egy Lexus IS300H, azaz hibrid modellről lesz szó. When I was sad, but it was aimless. I used to think God was watching me, but now I'm faithless. At times I felt no comfort, at times I wished you stayed, at times I thought I'd figured out how to walk away. A Lexus több mint 20 évvel ezelőtt mutatta be az első IS modellt. Azóta nagyon sok minden történt ezzel a modellcsaláddal, volt belőle sportkombi, készült kabrió változatban, készült dízel, illetve benzinmotorral is. Ez a verzió viszont már csak hibrid változatban érhető el. Ebből a 2,5 literes szívó benzines motor az több mint 180 lóerőt tud, az elektromos motor 143-at, a kettőnek az összteljesítménye pedig 223 lóerő. Ez, illetve a hátsó kerékhajtás önmagában garanciát jelenthetne a sportosságra. Hogy ez a valóságban is így van-e, az mindjárt kiderül. When the music stops, is it the end? Heartbreak is a long time friend. Heartbreak is a long time friend. Heartbreak is a long time friend. Egy dolog biztos, a designerek nem vették félváról a munkát. Elképesztően sportos és dinamikus kiállása van az autónak, bármilyen szögből is nézi az ember, mindenhol lát egy olyan élet, egy olyan vonalat, ami valahonnan fut, valahova, csavarodik, homorú, domború, levágott, sarkos élei vannak, elképesztően jó kiállása van az autónak. Nyilván mindig ízlés kérdése, hogy kinek ez mennyire jön be, de azt gondolom, hogy semmiképp sem egy unalmas formát sikerült piacra dobnia a Lexusnak ezzel a harmadik generációs IS modellel. Azt, hogy ez a külső az évek alatt mennyire fog majd elkopni, ezt csak az idő tudja eldönteni. Minden esetre jelenleg ez a homokóra alakú hűtőrács, ezek a pipa alakú ledes menetfények elképesztően jól néznek ki, és kölcsönöznek annyi extra kiállást az autónak, amitől mindenki megnézi, és nem tudnak szó nélkül elmenni mellette az utcán. Hogy erre a vásárlóközönségnek mennyire van szüksége, azt majd az eladási számok mutatják meg. Az viszont biztos, hogy mindenképpen a Lexusnak sikerült egy külön utat választania, és nem követi azt a design elvet, amit a másik három nagy német gyártó követ jelenleg. Azt is vegyük észre, hogy az IS ugyan a 3-as BMW, a C-osztály és az A4-es Audinak a közvetlen konkurense, ugyanakkor annyira ügyesen sikerült játszani a vonalakkal, hogy gyakorlatilag egy kategóriával nagyobbnak érződik kívül és belül is. A formabontó és szokatlan orr mellett ott van például az oldalsó nézet, ez a profil is, ami teljesen szokatlan ebben a kategóriában. A küszöböket gyakorlatilag már az első keréktől kezdve úgy csavarták, hogy az a felfelé menő ív végül a lámpában folytatódjon. De nézhetjük a másik oldalról is, hogy a lámpát sikerült kicsit belefolyatni a kerékjárati ívbe, ami végül folytatódik a küszöbök mentén. Zseniális szerintem ez a megoldás, és még pont azon a határon van, ahol nem tűnik bazárinak, hanem elegáns tud maradni az autó. Ugyanezt az autót dupla kipufogóval szerelték, ezt a Lexusnál azonban mégis jobbnak látták elrejteni, mivel egy hibrid modellről van szó, és egy ilyen kicsit sportosabb műanyag diffúzorszerű hátsó borítást tettek ide. Nekem az az érzésem van, hogy valahogy a gyárban sem sikerült pontosan eldönteni, hogy most akkor sportosnak akarjuk ezt az IS-t, vagy legyen inkább a nyugodt hibrid autózásnak a hírvivője, és valahol egy ilyen középutat próbáltak keresni, nézzen ki sportosan, legyen az embernek olyan érzése, hogy a világ végére is el tudunk menni vele 200-zal, amikor beleülünk, de ennek ellenére legyen takarékos, legyen csendes, legyen nagyon halk, és legyen olyan érzése az embernek, hogy ez a nyugalom szigete, ahova a hétköznapok gondjai elől el lehet menekülni. Going for a night drive, ride with me. I could use your help in finding me. Going for a night drive, will you ride with me? The lights of the
A belsővel kapcsolatban nekem egy kicsit vegyes érzéseim vannak, ugyanis egyrészt elképesztően igényes anyagokból van összerakva, gyakorlatilag a legapróbb részletekig mindent, vagy bőr, vagy pedig nagyon kellemes tapintású műanyag borít. Részleteiben tehát nagyon igényes, nagyon szép ez a beltér. Ugyanakkor összességében picit mégiscsak kusza, mint hogyha minden egyes részletet külön csapat vagy külön ember tervezett volna, és a végén gyúrták volna csak össze egybe, és emiatt nekem egy picit kusza ez a belső, de azt mégis el kell ismerni, hogy nagyon egyben van, egy nagyon tömör hatást kelt, és olyan, mintha egy páncélszekrényben ülnénk. Ebben a bunker vagy burokszerű érzetben, ebben közrejátszik az ülés mellett az is, hogy van egy magas, de jól elhelyezett középkonzol rajta a kezelőszervekkel és egy nagyon jól párnázott könyöklővel, illetve a csuklónak is van külön egy kéztámasz, hogy könnyebb legyen használni a kezelőszerveket, és ezeknek a pici apró részleteknek köszönhetően rögtön úgy érzi az ember, hogy nem egy hagyományos, nem egy hétköznapi, egyszerű, olcsó autóban ül. Az összeszerelési minőség is gyakorlatilag hibátlan, semmi nem zörög, nem nyekereg, nem hallani semmilyen hangot menet közben, illetve állóhelyzetben sem. És úgy mindenhez jó hozzányúlni, tehát megvan az embernek az az érzése, hogy jó helyre kerültek azok a forintok, amiket kiadott ezért az autóért. Érdemes például megfigyelni azt a levegőbe ömlőt, azt a finom kis díszlécet, ami ott végigfut lágyan a kijelző mögött. Egy nagyon szép, nagyon elegáns megoldás. A klímapanel hagyományos gombokat kapott, leszámítva pont azt a részt, ahol a hőmérsékletet lehetne beállítani. Ez egy érintésérzékeny felület, egy kis csúszka. Igazából nem zavaró, könnyen kezelhető így is, de maradhatott volna ez nyugodtan gomb vagy egy tekerő. De az tény, hogy így kicsit extrábbnak hat a felület. A multimédiás rendszer nagyon érdekesen működik ebben a Lexusban. Gyakorlatilag mindent a nagy központi kijelzőn tudunk beállítani egy joystick segítségével. Ezen kívül van még egy home gomb, egy menü gomb, illetve egy föl-le kurzor. Maga a joystick nagyon érzékeny, és tulajdonképpen jó érzés használni, de picit, mintha túl érzékeny is lenne, és ezáltal könnyű eltéveszteni azt a menüt, amit szeretnénk kiválasztani. Tehát menet közben nem a legkényelmesebb, főleg egy almedibe belépni és ott állítgatni dolgokat. Egy kicsit macerásnak mondanám. A home gombra beállíthatjuk a 3 kedvenc vagy a 3 leggyakrabban használt területet, amit azonnal szeretnénk elérni. De ezen kívül ezen a nagy kijelzőn is hozzáférünk például a klímához, annak ellenére, hogy ennek ugye egy külön felülete, sőt külön kijelzője is van egy pár centivel lejjebb. Itt még részletesebben lehet beállítani ugyanúgy a hőmérsékletet, illetve hogy hova szeretnénk pontosan a levegőt fújni. Ami viszont a térképnél és a klímánál kicsit érdekesebb, az az energiamonitor. Itt tudjuk ugyanis megnézni, hogy pontosan hova termel éppen az autó, akkumulátorról megye, vagy a villanymotorba visszatermel, a benzinmotorból. Nagyon érdekes, és jól el lehet vele szórakozni menet közben, és kicsit abban is segít, hogy az ember takarékosabban vezessen vele. A kormányon lévő gombokról még nem beszéltem, értelemszerűen ezekkel tudunk a műszerek közötti menüben lépkedni. Átlagfogyasztást, zeneszámok közötti léptetést, egyéb apróságokat tudunk innen állítani. A kormány egyébként kimondottan elnyerte a tetszésemet, jó ránézni, átlátható, de tömör hatást kelt, ugyanakkor mégsem túl nagy, jó fogása van, egyszerűen jó érzést tekerni. A kormány oszlopra került viszont a tempomatnak a karja, erről igazán leszokhatnának már a gyártók, szerintem ez egy béna részlet, nem illik egy közel 15 milliós autóba. A beltére egyébként szerencsére már nem jellemző az elődmodelleknek a szűkössége és a gyenge helykínálata, mindelől, mind a hátsó sorban kimondottan jól el lehet férni. Van elegendő fejtér, lábtér, és igazából 4 emberrel hosszú távra is el lehet indulni ezzel az autóval. És akkor indítsuk be a motort. Már jár. Annyira megnyugtató ilyen néma csendben elindulni, amikor csak az elektromos motor dolgozik. Aztán
Aztán ha 50 fölé érünk, akkor már ugye bekapcsolódik a benzinmotor is, és erősebb gázadásra azért kijön az, hogy ennek a 4 hengeresnek közel sincs olyan kultúrált és olyan szép járása, mint ami az elődmodellekben a 6 meg a 8 hengeres motornak volt. Hát ezt sajnos a környezetvédelmi normáknak köszönhetjük, hogy ebben már 4 hengeres benzinmotor került. Nagyon sokat hozzáad a vezetési élményhez az, hogy ennyire lent ülünk, ennyire körbeöleli a sofőrt, ez a középkonzol, a kormány, elképesztő sokat jelent. Annak ellenére, hogy a motor maga nem csábít a sportosságra, de azért kicsivel több mint 8 másodperc alatt 100-on van az autó, és még onnan is nem lassul, nem vesz vissza, könnyedén el lehet vele érni akár a 200-at is. Szóval annak ellenére, hogy nem csábít az autó egyáltalán arra, hogy gyorsan menjünk vele, mégsem rossz vele gyorsan menni. Köszönhető ez a futóműnek, ami elképesztően feszesen tartja az autót, kanyarokban sem dől be, de közben nem is ráz annyira az úthibákon. Illetve ennek az egész légkörnek, ahogy beül az ember, és a kormány, a középkonzol, az ülés, minden valahogy úgy van beállítva, hogy körbe ölelje a sofőrt. Ha akarunk, az automataváltónak manuális állásában is kapcsolhatunk, de igazából mivel egy CVT váltóról van szó, így túl sok értelme ennek nincsen. A vicces az, hogy ennek ellenére is a kormány mögötti fülekkel kapcsolgathatunk a fokozatok között. Ezt inkább csak a motor hangján fogjuk érzékelni, valójában itt nem igazi sebességi fokozatokról van szó. Ha a vezetési módok között válogatunk, és nem az Eco és nem a normálban, hanem a sportba kapcsolunk, akkor pedig még fordulatszámmérő is megjelenik itt a baloldali műszeregységben. Teljesen elektromosan egyébként egészen 50 km/h-ig autózhatunk. Azután már mindenképpen bekapcsol a benzinmotor akkor is, hogyha elektromos üzemmódban vagyunk, és aztán 50 alatt visszakapcsol. De akkor sem járunk rosszul, hogyha sportmódba állítjuk a kapcsolót, ugyanis akkor sokkal szebb hangja van ennek a motornak. Ez köszönhető egyébként ennek az ASC kapcsolónak is, amivel a motor hang erejét tudjuk állítani, hogy mennyi szűrődjön be. Érdemes Eco-ban letekerni, sportban viszont feltekerni ezt, ugyanis nagyon messze van egy 6 vagy egy 8 hengeresnek a hangjától, de azért nem szól rosszul. Lassan-lassan már annak is kell örülnünk itt 2020-ban, hogyha egy autóban nem 2 vagy 3 hengeres motor van, és szépen lassan már ezeket a 4 hengereseket is meg kell becsülni. Pillanatok alatt 130-140 pillanatok alatt fönt van olyan tartományban, ahová nem is nagyon lenne szabad mennünk. És ha az ember a fülekkel visszakapcsol, akkor egész kellemesen tud duruzsolni ez a 4 hengeres. De hiába a hátsó kerékhajtás, azért ahhoz, hogy meginduljon a hátulja, ahhoz minimum esős, vagy legalábbis olyan kicsit nyálkásabb út szükséges. Száraz úton nem nagyon fogunk ezzel keresztbe menni, de hát nem is ez volt a célja a tervezőknek. Azért, ha nagyon akarjuk, akkor szárazon is meg tud indulni kicsit a hátulja. Az elejétől kezdve egy nagyon fura kettős érzés van bennem ezzel az autóval kapcsolatban, mert azt érzem rajta, hogy egyszerre próbál 2 szerepet eljátszani. Próbál kicsit sportos, dinamikus, agresszív lenni, és próbál egy ilyen nagyon nyugodt, hibrides, csendes, lágy üzemmódot kínálni a sportos mellett, és mindkettőben jó, de valahogy
a két oldalnak köszönhetően nincs meg a tökéletes összhang. Ettől függetlenül egy pillanatig sem szeretném azt sugallni, hogy ez az autó rossz lenne, sőt, a vetélytársakkal összehasonlítva árérték alapon egy nagyon-nagyon jó autót kapunk a pénzünkért, aminek tulajdonképpen két oldala van. Egy külön utat jár be tehát a Lexus szokásához híven, és nem követi a német gyártókat, és ezt egyáltalán nem is teszi rosszul. És azt se felejtsük el, hogy a megbízható Toyota technikának köszönhetően kimondottan jól tartják az árukat, sokkal jobban, mint a német konkurensek, így ha újonnan nem is tudunk befizetni egy ilyen IS300H-ra, használtan még mindig nagyon jó választás lehet. Elvégre mi baja lehet egy olyan hibrid technológiának, amin több mint 20 éve dolgozik a Toyota, és egy 2,5 literes szívómotornak? Nincs más hátra, mint hogy megnézzük, hogy milyen pontokat kapott az autó. Nos, ahogy a táblázatban is látszik, a Lexus 64 ponttal rögtön az élre ugrott, de ez el is várható szerintem egy újkorában 13-14 millió forintba kerülő autótól. Semmiben sem kiemelkedő, viszont mindenben jól teljesít, ráadásul igényes, minőségi a beltér, extra a külső dizájn, és hibrid motorja van, ami nélkül manapság már nehéz eladni bármit is. Ennyi volt már ez az epizód, nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok, találkozzunk legközelebb is. Sziasztok!